A visegrádi négyek parlamentjei európai ügyekkel foglalkozó bizottságainak találkozója zajlott az Abaúji Hernádvécsén. Itt a gyönyörűen újjáépített vécsei kastélyszálló adott otthont a háromnapos eseménynek. A tanácskozás témái az Európa 2020 stratégia, az Európai Unió 2030-ra vonatkozó éghajlat és energiapolitikai kerete, valamint a határmenti együttműködési programok voltak. A konferenciát dr. Hörcsik Richárd, Zemplén és Abaúj országgyűlési képviselője szervezte. Szimbolikus jelentősége van ennek. Egyrészt a visegrádi négyek Európai Ügyek Bizottsága elnökei konferencián évekkel ezelőtt én kezdeményeztem, hogy minden elnök a saját régiójába hívja meg a delegációt. Két évvel ezelőtt Sárospatakon volt, most pedig itt Hernádvécsén. Tehát fontos az, hogy a visegrádi négyek globális együttműködésében jelenjen meg a lokális együttműködés, vagyis a mikrorégiók együttműködése. Így tudunk igazán értelmet adni annak a sok szövegnek, sok politikának, sok előadásnak, ami az elmúlt időszakban is elhangzott, mondjuk a visegrádi négyek együttműködése kapcsán. Vagy konkrét projekteket tudunk felmutatni, hogy mire haladtunk, vagy egyszerűen a választópolgár elfordul tőlünk, és azt mondja, hogy feleslegesen költik a pénzt az ilyen konferenciákra, az ilyen társalgásra. Éppen ezért, tehát fontos annak a kifejezése, hogy mi bizottsági elnökök mindig konkrét projektekben gondolkodunk, amikor a visegrádi négyek együttműködéséről beszélünk. Tehát mindig eredményeket szeretnénk felmutatni, és egy kicsit, ha szabad ezt mondanom, együttesen szeretnénk nyomást gyakorolni egy-egy adott ország kormányára. Nos, másrészt pedig azért is szimbolikus jelentőségű, mert Abaújban vagyunk, egy olyan területen, ahol 1000 szállal kötődik a regionális együttműködéshez, azaz a szlovák-magyar együttműködéshez. Jelen esetben egy konkrét dolog miatt is vagyunk itt, hiszen innen pár kilométerre van a Kenyhec-Abaúj-Vári híd, ami reménység szerint hamar elkezdődik a építése, és jövő ilyenkorra már át kellene adni. Egy kicsit figyelemfelkeltés volt, és ahogy a visegrádi négy elnökök konferenciája, memoranduma elfogadta, az egyik ajánlás a magyar és a szlovák kormánynak ennek a hídnak minél hamarabbi átadása. Tehát van egy ilyen hátsó szándék, ha szabad ezt mondanom, hogy egy kicsit fókuszba helyezni, hogy lám nem csak a szlovák-magyar kormány hol foglalkozik, hol kevésbé foglalkozik, vagy a parlament, hanem a visegrádi négyek parlamentje együttesen lép föl. Ugyancsak hasonló fontosságú, folytatva a lokális dolgokat, a Miskolc Karsa autópályának a építésének az elkezdése és majdani befejezése. Ez már egy olyan projekt, ami nem csak két országot, hanem például Lengyelországot is érinti. Edmond Wilbot bizottsági elnök úr hozzászólásában, ő Gdanszi egyébként jelezte, hogy ők is érdekelve vannak ebben, hiszen a Balti tengertől az Adriáig vezető főközlekedési útvonalak itt a keleti részeken nagyon-nagyon fontosak a számukra is. És ő maximálisan támogatta ezt, és ezzel együtt a lengyel parlament is támogatta ennek megépítésének a sürgetését. Tehát ez a konkrétum. Olyan helyen, ahol konkrét projekteket tudunk bemutatni, és természetesen ehhez párosítani kell egy ilyen csodálatos környezetet, ahol európai színvonalon tudjuk vendégül látni az ideérkező parlamenti képviselőket bármely országból. Tehát a kettő együttes kihasználása az, hogy miért éppen Hernádvécsére került. Az utolsó dolog ezzel kapcsolatban pedig az én választókületem kibővült, és így most már nem csak Zemplén, hanem Abaúj is ide tartozik, és szeretném egy kicsit fölhozni ezt a térséget, Encs, Tornyos-Németi, Hidas-Németi, Gönc, Abaúj-Szántó nemzetközi szinten egyre többet foglalkozzanak ezzel a térséggel. Tudom azt, hogy ez nem a végső megoldás arra vonatkozóan, hogy hatalmas fejlesztések jönnek, de egy figyelemfelkeltés, mert ez a riportfilm is reményénk szerint a
négy országban mindenütt bemutatják, ezzel hozzásegítvén azt, hogy igen, itt a figyelemfelkeltés az esetleges beruházások fontosságára, a határmenti együttműködése, és figyelemfelkeltése annak, hogy ez egy olyan régió, ahol mintaszerű a együttműködés két ország között, és hát ezért kellene egy kicsit nyomást gyakorolni adott esetben a szlovák, adott esetben pedig a magyar kormányszervekre, hogy igenis vegyék elő, helyezzék prioritásba az itt lévő konkrét projektek megépítését. Az Európa 2020 stratégia a növekedésről szólna, hangsúlyozták a visegrádi négyek képviselői Hernád Vécsén. Ma azonban a tapasztalatok rendkívül vegyesek, mert a szakoktatás, a foglalkoztatás, a kutatásfejlesztés és a szegénység csökkentés terén óriási elmaradások vannak. Nem elég hatékony ugyanis a tagországok együttműködése ezeken a területeken, fogalmaztak egyöntetűen a magyar, lengyel, szlovák és a cseh képviselők. To spotkanie jest też szczególne, bo my za... Za miesiąc będziemy mieli spotkanie wszystkich przewodniczących, wszystkich komisji z całej Europy. I to było takie przygotowanie do tego spotkania. Hasonló bizottsági elnökeinek egy hónap múlva lesz egy találkozója. Ez egyfajta ráhangolás erre a nagy találkozóra. Natomiast jednym z głównych punktów naszej rozmowy było bezpieczeństwo energetyczne. Egyik fő és vezető pontja volt. Nie tylko w tej części Európy, ale w całej Európie. I tutaj nem csak Európa régiójában, hanem egész Európára gondolunk. Że to musi być racjonalne podejście, które nie zwiększy przede wszystkim kosztów energii, wręcz przeciwnie, chodzi o to, żeby koszty energii były niższe. Poza tym rozmawialiśmy o rynku pracy, o wzroście znaczenia szkolnictwa, dobrego szkolnictwa zawodowego. Jó minőségű és jó értelembe vett szakmunkásképzés, szakképzés súlyáról. Współpracy zarówno szkolnictwa zawodowego, jak i wyższego z pracodawcami, z przedsiębiorcami. Mennyire szükséges lenne úgy a középszintű, mint a felsőszintű szakképzésben az egyetemek és iskolák együttműködése a munkaerőpiac egyéb szereplőivel, munkaadókkal? Bo jesteśmy przekonani, że dzisiaj najważniejszym wyzwaniem jest tworzenie nowych miejsc pracy, zwłaszcza dla Mert meg vagyunk arról győződve, hogy az egyik legfontosabb kihívás előttünk ez az új munkahelyek teremtése. Ja oceniam to spotkanie bardzo wysoko, dlatego że rozmawialiśmy o najważniejszych problemach. Igen, fontos témákat tudtunk, amelyek egyébként az egész Európai Uniót érintik, nem csak ezt a régiót. A stratégia Európa 2020, ez az Európa 2020 stratégia. Wiążą duże nadzieje na mindenki rozwój, nagy reményeket na bűz dynamikę, hozzá, na zmniejszenie bezrobocia, na inwestowanie innowacyjne technologie. Innowatív technológiák befektetésekre. I wiemy, że ona działa, ale nie tak, jakbyśmy oczekiwali. Ezt mi nagyon jól tudjuk, hogy ez egy működő stratégia, csak nem minden esetben úgy működik, ahogy azt szeretnénk. Dlatego rozmawialiśmy o tym, co zrobić, żeby zdynamizować. Hát annak érdekében beszélgettünk, hogy egy kicsit dynamizálni, hogy lehetne. Pamiętamy o dwóch elementach, to jest semestr. Ennek két eleme van. Az egyik az úgynevezett Európa szemeszter, amely a költségvetésre, pénzügyekre vonatkozik, a másik pedig a belföldi reformprogramok. Az egyes tagállamok önmaguk vállaltak kötelezettségeket, amelyek keretében szeretnék ezt a stratégiát kiteljesíteni. A korábbi stratégia, nagyon jól tudjuk, a lisszaboni, az egy nagy-nagy fiaskó. Arról is beszélgettünk, hogy mi megtettünk vajon mindent, amit ennek a fiaskónak no az bezpieczeństwo energetyczne, w tej chwili czujemy, jakie to ma znaczenie na przykładzie Ukrainy. Látjuk jól, mi történik Ukrajnában. Ale mówimy też, jak przyjmujemy na siebie nowe, większe zobowiązania, to nie możemy tego robić w oderwaniu od rynku globalnego. Kötelezettségek felvállalását nem tehetjük meg, úgyhogy közben elszakadunk a globális piactól. Mert azért a versenyképességre is gondolni kell. No i to, co dotyczyło końcowej części. És ez pedig a végén komunikowanie ludzi, autostrady. Emberek közlekedése, autostrádák építése, északi folyosó együttműködése. Csehami, Szlovákia, és Polska. Szlovák, magyar, cseh, ja lengyel együttműködés. Én Gdańskból érkeztem ide. I nam bardzo zależy na tym, nagyon, nagyon fontos.
bezpośrednio autostradą dojechać do Adriatyku przez nasze państwa, które nas łączą. Rajtuk, z tym wiążemy dużą nadzieję. W Polsce duża część autostrady została już zbudowana. Ezt már egyébként nagy részben meg is csináltuk. A négy ország képviselői azt is kiemelték, hogy a fenntartható növekedéshez és a munkahelyteremtéshez azonnali szerkezetátalakítás szükséges. Az Európai Unió 7 éves költségvetése pedig ezt kell, hogy szolgálja az uniós és tagállami szinten egyaránt. Veľmi dôležité dneska bolo to. Nagyon fontos volt ma. O čom vlastne už dávno možno občania volajú, aby sa... Amit már régebben sürgetnek az állampolgárok. Aby sa aj takéto zasadania približili občanom a mali priamy efekt a dopad na hogy občanov. Hogy az ilyen találkozók is közelebb kerüljenek az állampolgárokhoz, és közvetlen hatásuk legyen az állampolgárok életére. Dneska sme sa venovali stratégii do roku 2020, ktorá sa týka celej Európskej únii. Ma az Európa 2020 stratégiával foglalkoztunk, amely az egész Európai Unióra vonatkozik. Ale zároveň sme dokázali vytiahnuť veci. De képesek voltunk arra, hogy kiválasszunk olyan dolgokat, olyan témákat, ktoré sú veľmi dôležité pre naše krajiny V4, ktoré sú historické a hospodárske skoro úplne podobné. Amelyek nagyon fontosak a V4-ek országai számára, amelyek történelmi, gazdasági szempontból sok tekintetben nagyon hasonlóak. Všetkých nás rovnako trápi a rovnaké veci sú, ako je nezamestnanosť. Egyformán problémát jelent számunkra a munkanélküliség. A práve tu sa krásne ukázalo, és nagyon szépen megmutatkozott itt. Ako môžu veci regionálne, ako sú infrastruktúra, mosty, prepojenie. Ugyan regionális ügyek, mint például az infrastruktúra, az egyes területek összekapcsolása, a hidak. Ako aj most, ktorý bol prepojením medzi Slovenskou a Maďarskou republikou. Valamint például a Magyarországot és Szlovákiát összekötő híd. Pomôže ľuďom dostať sa bližšie k práci, pomôže ľuďom rozvíjať turistický ruch a tak prinies peniaze do obidvoch regiónov. Hogyan segítheti tehát az embereket abban, hogy egymáshoz közelebb kerüljenek, a két ország egymáshoz közelebb kerülhet, illetve a turizmus segítségével és a munkahelyeknek az jobb elérhetősége segítségével pénzt hozzon ezekbe a regiókba. Má to potom taký obrovský cítelný dopad vlastne na obidve krajiny a na ten život tých občanov. Országban aztán ez jól érezhető, és az ott élő emberek ezt a saját bőrükön érezhetik. Čiže dnes to bola taká praktická, aj také praktické veci, ktoré, ilyen ako som povedala, dolgokról is beszéltünk, ahogy itt mondtam. Z ktorých máme taký dobrý pocit, lebo každá krajina, ak niečo urobi, tak tá iná krajina môže to takisto zopakovať a môže ten podobný príklad priniesť, ktorý už je osvetlený. Jó érzéssel tört el bennünket, hiszen amit megmutatunk az egyik országban, azt aztán átveheti a másik ország. Ebben segíthetik egymást, és a jól bevált módszereket és projekteket megvalósíthatják a másikból, és ami megmutatkozott, hogy tényleg működik, az máshol is működhet. Ale zároveň musím povedať, že sme si sa povedali aj kriticky, čo sme nezvládli, čo sme zvládli, a to je veľmi dôležité, lebo ak máme... Kritikusan elmondtuk azt is, hogy mit sikerült megvalósítani, és mit nem sikerült megvalósítani, ami szintén nagyon fontos. Pretože naozaj, ak si na rovinu nepovieme, čo sme zmonitorovali a čo sa podarilo, alebo nie, tak sa nemôžeme posunúť ďalej. Hiszen, hogyha nem mondjuk meg egyenesen, hogy mi az, amit megállapítottunk, mit sikerült elvégeznünk, vagy mit nem sikerült elvégeznünk, akkor nem fogunk tudni tovább lépni. Takže verím, že takéto stretnutie, ktoré tu bolo dnes, bolo naozaj veľkým prínosom. Hiszem, hogy ez a találkozó, amelyen mit ma részt vehettünk, ennek nagy hozadéka volt mindenki számára. V krásnom prostredí. Gyönyörű környezetben. Ktoré si myslím, že tým, že ste nám ho ukázali, tak určite sa to príde pozrieť aj viac Slovákov. Takže aj toto bola taká malá kvapka na podporu vášho turistického. Hiszen azzal, hogy ilyen gyönyörű környezetben lehettünk itt, és ezt megmutatták nekünk, itt többen láthattuk. Én azt gondolom, hogy ez is hozzájárulhat az, hogy többen jöjjenek el ide Szlovákiából is, és ez is egy ilyen csepp például ahhoz, hogy a gyakorlatban ez hogyan működik. Nagyon szépen köszönöm, és kívánom, hogy sikeresek legyenek itt ebben a régióban is. Az Európai Unió energiapolitikája témakörben a négy ország képviselői az elfogadott zárónyilatkozatban három célkitűzésre hívták fel az Európai Bizottság figyelmét. A fenntartható energiaforrásokra, a versenyképességre és az ellátás biztonságra, különös tekintettel az orosz gázimportra. Týkali celoevropských témat, összeurópai témákat érintettünk.
které mnoho lidí považuje za naprosto odtažité a takové, které se jich netýkají. Ale dnešní diskuze ukázala, že jsou naprosto praktické. A že se dotýkají každého jednotlivce. Takže v podstatě do dnešních témat byli schopni vložit právě ten regionální místní rozměr. A taková má být politika. És ilyen nekkel lennie a politikának. Mennyire erős ma a V4-ek, mekkora lobby ereje az Európai Unióban. Jaké silná dnes Visegrádská čtyrka, jakou má lobovací a rokující sílu v Unii? A právě ta rokovací a lobovací síla éppen itt a tárgyaló erő és a lobby erő poměrně do značné míry závisí a i na našich pravidelných setkáních na různých úrovních, včetně prezidentů, předsedů výborů a podobně. Lényegében és lényeges mértékben függ attól, hogy milyen gyakran találkoznak és milyen eredményeket hoznak a találkozók, hogyha összejönnek a mi elnökeink, bizottsági elnökeink és egyéb képviselőink és testületeink. A právě proto probíhají takováto setkání. És éppen ezért zajlanak ilyen találkozók. Aby jsme, jak se říká, sladili noty, věděli o sobě a věděli o tom, v čem si můžeme být navzájem prospěšní. Hogy ahogy mondani szokták, a kottáinkat valahogy egybehangoljuk, hogy egy ugyanazon kottából játszunk, hogy együtt léphessünk föl és sikeresek legyünk. Ta síla Visegrádské čtyřky je určitě vyšší a má stoupající tendenci. Jsme skutečně bráni jako velmi seriózní skupina uvnitř Evropské unie, která má svoji sílu. A Visegrádi négynek kétségkívül megvan a maga súlya, és ez a súly, ez az erő, ez növekszik, és bennünket is úgy vesznek, mint egy teljesen komoly csoportot az Európai Unión belül, amely jelentős erőt képvisel. Právě je důležitá ta schopnost hledat společná témata a hledat pro ní společnou podporu, protože v jednotě je síla a dokážeme toho samozřejmě společně daleko více prosadit. Éppen ezért fontos, hogy közös témákat keressünk, hogy egymást kölcsönösen támogassuk, mert valóban egységben az erő, és így jobban érvényre tudunk jutni. Ma elfogadtak egy záró nyilatkozatot, nagyon fontos témákban. Mi lesz ennek a sorsa? Mindenki viszi a saját V4-ek csúcsához, és majd az Unió felé. Každý si to veme domů, každý to bude nějak zvlášť prezentovat ve směru k Unii. Ne, je to ano, přesně tak, je to náš společný postup v těchto klíčových otázkách. Ez a mi közös eljárásunk ezekben a kulcsfontosságú kérdésekben. Protože ty výstupy se právě musí odrazit v té konkrétní politice. Mert ugye a hozzászólásoknak, az elmondottaknak a konkrét politikában kell majd tükröződnie. A my jsme tu společnou pozici dneska dokázali formulovat, takže máme prostě vodítko k tomu, jak postupovat společně na evropské úrovni a prosadit si. És ma, mi itt ma képesek voltunk közös álláspontot megfogalmazni, tehát van egy iránymutatunk, van egy irántünk, sorvezetünk ahhoz, hogy az Európai Unióban majd közösen hogyan lépjünk föl. Například zejména ty závěry ohledně energetické bezpečnosti jsou velmi důležité. To je prostě záležitost, která má skutečně obrovský dopad. Je to globální záležitost, ale s dopadem na jednotlivce. Energetikai biztonságot illetően, amit ma itt kinyilvánítottunk, elhatároztunk, amiben megegyeztünk, az rendkívül fontos, mert az energetika kérdése, annak különösen nagy hatása van széles körben, és ez egy olyan kérdés, amely az egész Európai Uniót érinti. A samozřejmě konkrétně třeba tento konkrétní závěr není úplně v souladu s tím, co prosazuje současná Evropská komise, čili to naše společné stanovisko, abychom ho změnili, abychom tu politiku proměnili k obrazu svému, k našemu prospěchu. És például az, amit ma itt elhatároztunk, amiről mi döntöttünk, az nem egészen azonos azzal, amit az Európai Bizottság képvisel, és a mi szándékunk és törekvésünk az, hogy amit a bizottság képvisel, hogy az megváltozzon, és hogy érvényre jusson a mi álláspontunk. Jako Visegrádská štyřka. K tomu máme daleko větší možnosti a sílu než jako Česká republika nebo Maďarská republika samostatně. Visegrádi négyeként sokkal több a lehetőségünk, sokkal nagyobb az erőnk, mint külön a Csehköztársaságnak, külön Magyarországnak. Kik voltak itt a négy ország európai parlamenti bizottságai elnökei? Igen, tudnunk kell azt, hogy a lengyel parlamentben alsó és felsőháznak is van Európai Bizottsága, illetve a cseh parlamentnek is alsó felsőháza van, a magyar és szlovák parlamentnek csak alsóháza van, tehát így hat bizottság elnökei és tagjai jelentek meg a Visegrád négyek országából. Ennek a jelentősége az, hogy mi
fél évente összejövünk, és mindig az aktuális problémákat tekintjük át. Volt két aktuális téma, ami visegrádi négyek egészét érinti, és volt természetesen egy lokális dolog, ugye az autópálya építése és a Kenyheci híd, Abolyvári híd építése. Tehát ebben mi egy memorandumot fogadtunk el, amit a négy ország kormányainak és a parlament elnökeinek elküldünk, hogy mi a Visegrádi Négyek Európai Ügyek Bizottsága mit tartunk fontosnak, kiemelendő, és mit tartunk kevésbé fontosnak. Én úgy hiszem, hogy ez egy olyan kooperáció, ami példaértékű, például a Benelux országok parlamentjei között is működik. Ez az összefogás, hogy a balti államok parlamentjei Európai Ügyek Bizottsága között is működik, és természetesen amellett, hogy áttekintettük a helyi dolgokat, mi készülünk arra, hogy olyan ajánlásokat tegyünk a saját kormányainknak, hiszen a jövő héten kezdődik az európai csúcs, október 22-23-án, hogy a most tervezett memorandumok közé kerüljenek be a mi általunk megfogalmazott olyan mondatok, amiket mi fontosnak tartunk, hiszen ne felejtsük el, hogy európai ügyekben nem csak Magyarországon, hanem a többi visegrádi országokban is meghatározó szavuk van az Európai Ügyek Bizottságának. Tehát így gyakorlatilag mindaz, ami itt elhangzott, a jövő héten ez Brüsszelben is remélhetőleg megjelenik, azáltal is, hogy a szokás szerint a visegrádi négyek miniszterelnökei mindig egyeztetnek az európai csúcson, milyen esetleges közös állásfoglalást foglaljanak el. Tehát ez egyfajta diplomáciai út, amit mi felfedeztünk, hogy így is a helyi polgárok érdekeit hogyan lehet eljuttatni, hogyan lehet kormányzati szintre emelve, parlamenti szintre emelve eljuttatni adott esetben Brüsszelbe is. Potrzebujemy w Europie, nekünk Európában, wspólnot regionalnych, takie, które regionális közösségekre van szükségünk. Całej Unii Europejskiej, olyanok, amelyek nem érik el az összeurópai szintet, de hát egymáshoz legközelebb álló régiókat összekapcsolja. Grupa Wyszehradzka jest takim egy przykładem. Ilyen valami a visegrádi csoport. Ale także my w Polsce promujemy od kilku lat pomysł na współpracę w regionie szeroko rozumianych Karpat. Évek óta már a széles értelembe vett Kárpát régiót próbáljuk. Co roku w Krynicy inicjatywy Polskiego Sejmu odbywa się konferencja Europa Karpat. Évente szervezünk Krynica nevű városban Lengyelországban a lengyel országgyűlés javaslatára. Ilyen Kárpátok, Euróregiót. Tehát ebben részt vesz érthető módon ugye a visegrádi négyes, de Románia, Ukrajna, Szerbia is részt vesz benne. Ez potenciálisan egy gazdag régió. Ale dzisiaj podzielony wieloma granicami. De ma sok-sok határ szabdalja. Biedny stosunkowo na tle Unii Europejskiej. Európai Unióhoz viszonyítva egyértelműen szegény régió. Ökológiai problémákkal, társadalmi problémákkal. Chcemy pokazać, jak można ten region dzisiaj z problémami. És azt szeretnénk bemutatni, hogy az összes problémájával együtt ezt a régiót hogy lehet most átalakítani egy ilyen pozitív motorikus erővé. Az egész Európai Unió számára példaként szélesebb ez a visegrádi csoportnál, de Magyarország ez nagyon lényeges pontja az egész Kárpát-medence központja. Úgyhogy ez egy új lengyel-magyar együttműködési új gondolat lenne. Két fontos európai projektről beszéltünk, ami most többek között az európai csúcson is el fog hangzani. Az egyik és legfontosabb az Európa 2020 stratégia. Ebben azokat a gyakorlatokat mutatták be képviselőtársaim, ami előrehaladás van az adott tagországokban. Mi a kormánytól kértünk államtitkári előadót, aki a magyar helyzetről tájékoztatta a hallgatóságot, és itt nagyon fontos, hogy volt mit tanulnunk egymástól. Hiszen ne feledjük el, hogy lassan fél idejéhez közeledik az Európa 2020 program, és az adott kormányoknak be kell számolniuk, és az adott kormányok beszámolóját a parlamentek hagyják jóvá. Tehát ezért érdemes minden tagország kormányának a parlamentekre
korábban kooperálni, együttesen végigtekintve, hogy hol kell ráerősíteni, hiszen valamikor is nekünk a parlamenteknek kell beszámolniuk. És ez így lesz kerek egész, hogy lassan fél időhöz érkezünk, áttekintettük, hogy hol van lemaradás. És ebben a vonatkozásban a munkanélküliség, például két olyan tagország van, ahol lemaradás van. Hál' Istennek Magyarországon volt teljesítés ez ügyben. Csehország és Magyarország elől jár a munkahelyek teremtésében. És a másik, szinte mindegyik négy tagországnál előjött a szakmunkás képzés, a duális képzés problémája, hogyha jön egy komoly befektető például ide Abaújba, bizony jól körül kell néznünk, hogy hol találunk jól képzett középkádereket, vagy jól képzett munkaerőt, mert a munkanélküliség még mindig ezen a térségen meghaladja az országos átlagot, viszont konkrét esetekben nem találunk megfelelő munkaerőt. Nos, ennek a koordinálása nagyon-nagyon fontos, hogy az adott kormányok a közép, vagyis a felsőfokú oktatás átstruktúrálásában vegyék figyelembe a munkaerőpiacnak az igényeit. És hát itt megint előjön a szlovák-magyar kooperáció, hogy például a Kenyheci híd megépítése, igenis a Kenyhezben lévő ipari parkban számítanak arra, hogy Tornyos-Németiből, Hidas-Németiből, akár Zemplén más településeiből, mondjuk Telkibányáról, vagy éppen Újhelyből, találjanak munkát a munkavállalók, tehát, és találjanak jól képzett munkaerőt. Ez érdeke a szlovák partnernek is, hogy ott a beruházások tovább tudjanak folytatódni. Nekünk érdekünk az, hogy munkaerőt tudjunk munkához juttatni. Tehát így jön elő az, hogy mi mindig a gyakorlatias oldaláról szerettük volna és szeretjük megvilágítani a kérdéseket, hogy mit vegyünk elő prioritásként, mi miért fontos, hogy itt a határmenti együttműködésben konkrétan jelenjenek meg, hogy munkahelyeket teremtünk, hogy közös beruházásokat teremtünk, és a közlekedést, az infrastruktúrát segítjük, ami nem csak a határmenti polgárok együttműködésében jó, hanem a régió gazdaságának az együttműködésében. Ezért van kulcsjelentősége nem csak magyar, hanem szlovák oldalon is, hogy a említett Miskolc-Kassa autópálya minél hamarabb elkészüljön. Gyakorlat az, hogy ahol van autópálya, oda jön esetleg multinacionális vagy magyar befektető. Tehát itt, ha fel akarjuk gyorsítani a munkanélküliségnek a felszámolását, munkahelyek teremtését szeretnénk, akkor így kell elébe menni a dolgoknak, a gyökereknél, de úgy, hogy egymásra kitekintéssel legyünk, és így tudjuk erősíteni egymást. A Hernádvécsei konferencián a határmenti együttműködések fontosságára hívta fel a figyelmet a miniszterelnökség helyettes államtitkára. Perényi Zsigmond a hazánkkal határos hét ország közös pályázati lehetőségeiről is szólt, kiemelve azt, hogy a határokon átnyúló programok továbbra is évente kerülnek kiírásra a 2014-2020-as uniós költségvetési időszakban. Ez az a határszakasz, ami példaértékű együttműködés gyanánt jött létre, mert még az összes többiben még szakértői szinten beszélünk, hogy fogjuk megvalósítani, mire mennyi pénzt fogunk költeni. Itt már ott tartunk, hogy már a kormányok tárgyalják, és szeretnék jóváhagyni a programot. Itt van az egyik legnagyobb forrás allokáció az összes programon belül, mintegy 160 millió euró plusz a társfinanszírozást, ha jól tudom, akkor majdnem 200 millió euróról tudunk itt beszélni. Ezt most októberben jóváhagyja mind a két kormány, és ez azt jelenti, reményen szerint, hogy majd februárban már maga a pályázati kiírások is megtalálhatók lesznek. Még tegnap, sőt, még ma reggel is. A magyar részről? Magyar részről mindenképpen az infrastruktúra fejlesztés. Számunkra, szerintem az összes ország közül számunkra a legeslegfontosabb a határmenti együttműködési program. Miért? Mivel minden határmentén magyarok laknak, vagy magyar ajkú kisebbség lakik, ezért úgy gondoljuk, hogy ezt a pénzt elsősorban arra tudjuk felhasználni, hogy minél közelebb hozzuk egymást. Beszélek ki Dunahidakról, Kompátkelőkről, új határátkelőkről, kerékpárutakról, hogy ne csak mondatokban, hanem ténylegesen is egymás között gyorsabb legyen a mobilitás, és jobban elérjük egymást. Emellett a turizmus. A turizmus a másik fontos része. A turizmus, a gazdálkodás, ugye a intézmények közti együttműködés, ahogy mondtam, infrastruktúra, fejlesztés, ezek azok, amiket megneveznék, ahol a legtöbb forrás rendelkezésre áll.
rendelkezésre fog állni. Talán rossz hír, vagy nem tudom, hogy rossz hír vagy jó hír, de egy némi változtatást is szeretnénk eszközölni a programokon belül. Eddig nagyon sok pénz ment arra el, hogy hetente, havonta önkormányzatoknak és bizonyos intézmények találkoztak, és dinomdánomokat tartottak bizonyos helyeken. Ez fontos és jó, de szerintem, ha lehet, akkor ezeknek a pénzeknek a nagy részét tényleg a nagyon fontos beruházásokra kéne költeni, mint például, mint mondtam, infrastruktúra, gazdálkodás, turizmus. Ez szerintem az, ahol meg lehet találni a jó együttműködést. Nagyon fontos, hogy a hasonló helyzetben lévő és földrajzilag is egymáshoz közel fekvő országok egymással együttműködésben tudják érvényesíteni az érdekeiket az Európai Unión belül. Fontos siker ebből a szempontból, hogy abból az országkörből, amely egy időben 2004-ben csatlakozott egyszerre az Európai Unióhoz, végre egy első számú vezetőt is tudott adni az Európai Unió számára. Donald Tusk volt lengyel miniszterelnök úr, az Európai Tanácsnak az új állandó elnöke. Ez egy nagy siker, nem csak Lengyelország számára, hanem az egész régió számára, hiszen úgy érezzük, hogy ezzel ez a régió, a 2014-ben még mindig sokan úgy mondják, hogy újonnan csatlakozott országok, most már valóban teljes jogú tagjai az Európai Uniónak, úgy gondoljuk, hogy már a saját súlyunkon kezelnek bennünket az Európai Unión belül. Európa 2020 a mai tanácskozásnak a témája. Mi a cél ezzel egy kicsit felerősíteni a V4-nek álláspontját ezzel kapcsolatban? Az Európa 2020 stratégia az Európa Unió középtávú 2020-ig terjedő gazdasági növekedési stratégiája, intelligens, fenntartható, társadalmilag befogadó gazdasági növekedés a célkitűzés, és most tartunk a stratégia végrehajtásának a fél idejében, amikor a stratégiákat, a hosszabb távú stratégiákat szokás felülvizsgálni, értékelni, honnan indultunk, mi az, amit eddig elértünk, jók-e a célok, helyesek-e a célok, hogyan tovább a végrehajtásban. Magyarország az Európa 2020 stratégia teljesítése szempontjából jól teljesít. A legfontosabb, a magyar gazdaságpolitika szempontjából a legfontosabb célkitűzés a 2020 stratégiának a foglalkoztatásnak a bővítése, a 75%-os foglalkoztatási ráta elérése. Magyarország az elmúlt 4 évben mintegy 6% ponttal növelt a foglalkoztatási rátát, ami azt jelenti, hogy az egész EU-n belül Magyarország az egyik legnagyobb mértékű előrelépést érte el. Csak hogy összehasonlításképpen érzékeltessem, az Európai Unió átlagában a foglalkoztatási ráta az elmúlt években gyakorlatilag stagnált, miközben Magyarország esetében évről évre jelentősen növekszik. Még további jelentős növekedésre van szükség ahhoz, hogy 2020-ig elérjük a 75%-os célkitűzést, de fontosnak látjuk és jó úton járónak látjuk magunkat, időarányosan jól haladunk a céloknak a teljesítésével. Szóval hát még az oktatásról, a kutatásfejlesztésről, a szegénységről, mit hallott ki ezekből a hozzászólásokból? Az volt az érzésem, hogy nagyon hasonló helyzetben vagyunk a többi visegrádi országgal, Lengyelországgal, Csehországgal, Szlovákiával. Az ottani parlamentek Európai Integrációs Bizottságának a tagjai nagyon hasonló problémákat, célokat és tendenciákat fogalmaztak meg, mint amit mi Magyarországon itthon tapasztalunk. Szinte minden országból elhangzott az, hogy kiemelt szerepe van a gazdasági növekedés szempontjából annak, hogy az oktatási rendszer, legyen az középfokú oktatás vagy felsőfokú oktatás, a gazdasági szektor igényeinek megfelelő munkaerőt bocsásson ki az iskolák falai közül. Igaz ez a felsőoktatásra is, ahol szinte minden más országban az a fő kihívás, hogy növelni tudjuk a műszaki végzettségűek, természettudományos végzettségűek, mérnöki végzettségű diplomásoknak a kibocsátását, annak érdekében, hogy az új diplomások valóban a képzettség megfelelően és a gazdasági növekedéshez hozzájáruló helyen tudjanak elhelyezkedni. Középfokú oktatás esetében pedig a duális képzésen volt a hangsúly. Más országok is azzal a problémával küzdködnek, hogy miközben a diplomások száma meredeken emelkedik, addig a ipar számára szükséges, elsősorban középfokú, szakképzettségű, szakmai képzettségű technikusok, úgynevezett kéggalléros értelmiségnek a hiánya gyakran új befektetések megvalósulását és a gazdasági növekedésnek a dinamizálását is tudja gátolni. Mekkora esélye van az Európa 2020-nak, anyagi lehetőség lesz hozzá megvalósítható?
Magyarország a 2014 és 20 között rendelkezésre álló Európai Uniós forrásainak a meghatározó részét az Európa 20-20 stratégia eléréséhez, ezen belül is a gazdaság fejlesztésére szánja. 60%-a a forrásoknak közvetlen gazdaságfejlesztési célt fog szolgálni, ezen belül is főleg a kis- és középvállalkozások támogatására, versenyképességének javítására, foglalkoztatási potenciálnak javítására, innovációs potenciálnak javítására fordítani ezeket a forrásokat, és meggyőződésünk, hogy ezek a források hozzá fogják segíteni Magyarországot, hogy dinamizálja a gazdasági növekedését, új nagyszámú munkahely jöjjön létre, és ezzel Magyarország is hozzájáruljon az Európai Unió 2020-ig terjedő gazdaság növekedési céljaihoz. Lesz egyetértés a V4-ekben, ezekben az ügyekben, ugye több pontban is megfogalmazták, hogy mire hívják fel majd az Európai Bizottság vagy az Európai Unió kormánya figyelmét. Nem nagyon hallottam olyan kérdést, amiben érdemi különbség lett volna a jelenlévő országok és képviselők véleményében. Országoktól, sőt pártállástól függetlenül is nagyjából ugyanazokat a célokat és ugyanazokat a kritikákat fogalmazták meg a tagországok képviselők, úgyhogy én azt gondolom, hogy minden feltétel adott ahhoz, hogy a visegrádi országok közösen formálják meg érdekeiket, céljaikat az Európai Unió különböző fórumain. A hivatalos napirendek mellett a képviselők Abaúj és Zemplén nevezetességeivel ismerkedtek. A hollóházi porcelángyár több száz éves múltja, s termékei nagy érdeklődést váltottak ki a delegáció tagjai között. Telkibányán pedig helyi termékekkel ismerkedtek a V4-ek uniós ügyekkel foglalkozó parlamenti képviselői. A tanácskozás befejeztével meglátogattuk a hollóházi porcelángyárat, ahol megismerkedtek a vendégek a gyár történelmével, és meglepő módon nagyon tetszett nekik, és nagyon sok dolgot vásároltak. Ez a legjobb reklám egy gyárnak, és hát érdeklődtek a porcelán készítés felől, és hát sokan ismerték a hollóházi porcelánt, hiszen Csehországban is, Szlovákiában is ott van, sőt Lengyelországban, tehát nem ismeretlen helyre jöttek. Én büszkén mutattam meg nekik azt, hogy hál' Istennek a gyár él, működik, és nagyon sok porcelánt vásároltak. Most pedig Telkibánya, ugye, ez méltó befejezése, egyrészt egy gyönyörű szálloda, másrészt nagyon jó pálinkák. Említettem a külföldről érkezett képviselőtársaimnak, hogy két éve megtapasztalták a választókerületemnek azt az arcát, amit Tokaj hegyalja mutatott. A tokaji bor, ami méltán világhíres, és mindenki szereti, hiszen ezt szolgáltuk föl a vacsoránál is tegnap, ez volt egy borbemutató. És most pedig egy új arca mutatkozik meg a választókerületnek, a hegy másik oldala, vagyis Abaúj és Zemplén ennek a része, ami ugye a kiváló pálinkák, a párlatok, és szalontai mester, aki bemutatja 7 vagy 8 fajta gyümölcspálinkáját, és ez különösen a lengyel vendégeknek keltette föl az érdeklődését, hiszen a lengyel nép az egy vodkaidó nép, nagyon szeretik a vodkát, de a pálinkát is, hál' Istennek. És hát ez egy új arc, én remélem, hogy sokan vásárolnak majd, nem csak ezen az alkalommal szalontai pálinkát, a hegy alja, a hegyközi kerteknek a termését, hanem majd visszajönnek ide, hiszen Szlovákiából ez az a hely, például Telkibányánál minden nap, különösen hétvégeken nagyon sok szlovák vendég fordul meg, és számomra ez is egy fontos dolog, hogy bemutassuk azokat a nyaralási vagy idegenforgalmi pontokat, ahova érdemes eljönni, és így talán egy összképet nyernek arról, hogy itt Abaújban érdemes turistáskodni, hiszen a vendéglátás az magáért beszél, és hát az ételek is, amit kóstoltunk tegnap és ma is fogunk még este, az önmagáért beszél, és végül a pálinka, ami hozzá tartozik a mi kultúránkhoz, és természetesen a megélhetésünkhöz is. Talán így sikerült egy teljes képet rajzolni a hegyaljáról
és Abaújról, itt a választókerületről. A háromnapos konferenciának helyet adó Hernádvécsei kastélyszálló is igazi turisztikai attrakció, fogalmaztak a delegáció tagjai, és ezt hangsúlyozta az NCI járási hivatal vezetője is. Takás Tibor úr, aki fölépítette ezt a kastélyt, vagy újra építette ezt a kastélyt, és életet adott itt sok mindennek, egyrészt ő lehet az egyik oka, a másik pedig én azt remélem, hogy azok, akik eljönnek, megtapasztalhatják azt a vendégszeretetet, ami akár az Emplénben, akár Abaújban, ha közlekedünk, ez megvan. Nekem ez külön öröm, hiszen még annak idején, mint megyei közgyűlés, nem tudtunk már mit kezdeni, így értelemben az épülettel nem tudtuk volna így felújítani, és találtunk egy olyan befektetőt, aki ezt a csodát megtette. Most már nem tehetünk más, mint azt reméljük, hogy minél többen felfedezik ezt a csodát, minél többen eljönnek ide, és hát a mai tanácskozásunkon, amikor itt az uniós fejlesztésekkel kapcsolatosan beszélünk a 2020 stratégiáról, akkor el kell mondanunk a mi kicsinek tűnő problémáinkat, de a Kassa és Miskolc közötti autópálya megépítése, amire kértük a segítséget, és egy a Kenyheci Hernád hídnak a megépítése, amivel azt reméljük, hogy az ott működő ipari parkba el tudnak jutni azok a hegyközi munkavállalók is könnyebben, gyorsabban, akiknek ott van munkahelyük, vagy ott lehet munkahelyük az elkövetkezendőben. Volt egy ilyen készítés bennem, hogy ezt a kastélyt valahogy a régi életére ébresztem. Tehát ez egy kulturális, gazdasági, társasági centrum volt annak idején, olvastam a történetét, és a semmi vévállás útjára került. Ebből próbáltam egy olyan kibontakozást, hogy majd önfenntartó módon, mint egy üzem, tehát egy szálloda, egy vendéglátó ipari egység képes lesz embereknek munkát adni, életet adni, és túlélni, akár századokat is. Mekkora ez az objektum, mit tud ez a szálloda? 4 egységből áll, a kastély maga az 2 rész, a felső szintjén az úgynevezett kastélybazárt város, egy nagyon érdekes konstrukció, egy hatalmas padlásnak a várossá berendezése, plusz a kastély főszint és a zöldház, vörös torony, mint további egység, 155 szobát, 2 konferenciatermet, 150 fős éttermet, és a legkülönbözőbb szolgáltatásoknak helyet adó wellness-től a fitness, masszázs és így tovább játéktermek sorát tartalmazza. Hatalmas park is tartozik ehhez. 3 hektár maradt az ős parkból, hogy valamikor a uradalomhoz, illetve a Szardanya birtokhoz tartozott, a Szardanya báróik tulajdonolták 1949-ig ezt a teret. Ez a park ez lényegében megmaradt a nagyfáival, sikerült kultúr környezetté varázsolnunk utakkal, sétányokkal, tóval és egyébben is, plusz 6 hektárt vettem hozzá, ahol a teniszpályák, lovarda, lovasistáló, állatsimogató kilátók épültek föl. Mit szól a tanácskozáshoz? Tárgyalt velük, ugye itt vannak a visegrádi négyek vezetői. Igen, nagyon kellemes légkörben telt el az eddigi 2 nap, mind a privát, mind a hivatalos rész mindenkiben megelégedettséggel záró, tegnapi borkóstolóval végződő estében úgy remélném, hogy nyomot hagyó élményként visszatérő vendégeket produkál számunkra. Ez a visegrádi négyek, ez egy fontos lobby erő lehet az Európai Unióban, ön is számít akár itt a vendéglátásban rájuk? Szeretnék, sőt számítunk is. Hát a szlovák az egy abszolút testközeli közelség és vendéglátás. A kassai vendégek számos útvonalon közelítenek hozzánk. Mármint Magyarországon elterjedt Telkibányától Boldogkőváron keresztül, most már remélem bennünket is. A lengyeleknél akár megállók is lehetünk az Adria felé közelbe, ugyanígy a balti államok esetében is. Tehát szeretnénk, hogyha valamilyen módon tudatos megállóhelyek és tartózkodáshelyek lennénk ennek a 4 országnak számára. A visegrádi négyek parlamentjei európai ügyekkel foglalkozó bizottságának vezetői a tanácskozáson záró nyilatkozatot fogadtak el. Ezt saját parlamentjeiken és kormányaikon keresztül juttatták el az európai csúcsra, illetve az új Európai Bizottság asztalára.
Ezeket pedig, mint a visegrádi négyek közös álláspontját, figyelembe veszik majd az Európa 2020 stratégia megvalósítása során.